ezt nézzétek, sziasztok! Keleti, és itt vannak a siklott vagonok. Azért már látszik, folyamatban van a lomáltakarítás. Már egy részüket el is vitték. De azért van még bőven. és bizony ott borult ki. És még a mai napig nem tudni, hogy mi történt, de hát majd előbb-utóbb lesz egy KBS jelentés. Abból valamit talán megtudunk, addig viszont csak a találgatások mennek. Annyi biztos, hogy a Domino 70-esnél az aláváltás az gyakorlatilag lehetetlen. Ott egy csíkos posta BHV. Ennél közelebb most nem tudok menni, de majd a délután hazafele mennet lehet, hogy megpróbálom még. Ha akkor még lesz itt valami látnivaló. Hát meg itt ennyire tudok csak kizumolni, de látszik, hogy dolgoznak a helyreállításon. Hát akkor egyenlőre ennyi, hát ez csak egy kis gyors bejelentkezés volt. Sziasztok! És immár a keleti, egy volánbuszos vonatpótló, ott megy ez a sárga, szintén az már visszafele jön. Tehát most már volánbuszokról pótolják. És mehetünk is át. És ott a másik vonatpótló. És már mindjárt benézek a kihalt keletibe is. Utastájékoztatók vannak mindenhol. És bár mennek be a keletibe, pedig most nincs vonatforgalom. És akkor nézzünk be a keletibe, ahol nincs forgalom. És ezt nézzétek! Itt van egy utastájékoztató. Ja. Itt fel van sorolva, hogy mi mindenre érvényes a vasúti menetjegy. Hát gyakorlatilag mindenre, amit lefed ez a keleti-Rákos közötti szakasz. És ilyen üresen se láttuk a Kelót már nagyon-nagyon régóta. Ezt nézzétek. És az eredményjelzőt se láttuk még ilyen üresen. Na, ezek voltak az utolsók, amiben jöttek. Bár ezek se, hát éjfélkor, meg negyedeikor már nem volt vonat. Tehát ilyen üresen a keletit. Mikor láttuk utoljára? Ez nem semmi. Na. Jó, azért az utastájékoztatás az megy minden fronton. Legalább azt sikerült megszervezni ilyen rövid idő alatt is. Hát igen, és akkor ezt az eredményjelző. Ennyire üresen a sima hétköznap sosem lehetett látni. Ez igen. Meg ennyire üresen a keletét sem mostanában láttuk. Ez már valami. Na majd délután, akkor szinte errefele fogok kanyarodni délután is, és akkor benézek már nagy kamerával. Csak közben föl kell tölteni. A keleti pályaudvar nem indít és nem fogad vonatokat. Az érintett vonatok más budapesti állomásokra érkeznek és onnan indulnak. A vasúti jegyek érvényesek közlekedés M4-es metró és a H8-as helyes vonalán Kőbánya felső állomás egyenlőségéhez a 23-as és 24-es villamosok a keleti pályaudvar és opcióér között. A 37-es és 34 villamosok a Makolna utca és Kőbánya felső vasútállomás között Rákos vasútállomás eléréséhez az ősvezérkerítőn a 97-es, 161-es, 161-es, 168-es, 169-es,
Rákos vasútállomás szakaszon. A vonatkozó autóbuszok Takerepecsi oldalán indulnak, és a Takerepecsi autóbusz megállóba érkeznek. A buszok folyamatosan indulnak. A Szombathelyi és Soproni intercity vonatok, a Pécsi Eurocity vonatok, a teljes vonatokból érkező reggeli távolságú személyvonat Budapesten földig közlekedik Kiskunhagytól. Akkor ebből mindent megtudtunk. Itt néztük nem is olyan régen az Indul a bakterházat, akkor kicsit vidámabb körülmények között jöttem a keletibe. Train tickets are temporarily valid on the M4 metro. Tickets, train for keleti. Ja, végül is az utastájékoztatás az megy több nyelven. Hát azt meg kellene földön. Nyilván. A Tokaj Intercity vonatok és a Hernán Zemplén Intercity vonatok 64 közlekednek és onnan indulnak vissza Miskolc felé. A gödöllői, asszúri S80-as vonatok nem közlekednek. Helyettük az IR 85-ös Mátra és az IR 87-es Agria Interrégió fővárosi végállomások Kőbánya felsőre, Kedvát, Kőbánya felső és Asszúr között minden állomáson és megállóhelyen megállnak. A Békés-Csabai Intercity vonatok Szolnokig közlekednek és onnan indulnak vissza, kivéve a menetrend szerint Budapest keletiből 8 óra 10 perckor induló vonat, melyek Rákos állomáson indul. A Z60-as, G60-as és S60-as vonatok fővárosi végállomása Rákoson kerül át. A reggeli csúcsidőben Budapest felé Szolnokról minden G60-as vonat indul, Nagykátától S60-as vonatként közlekednek tovább. Rákosig napközben óránként és irányonként egy vonat közlekedik. Rákos és Szolnok között, mely minden Abonyi út kivételével minden állomáson és megállóhelyen